Szép jó napot! Ballonbelt Hungary vállalati kultúráját és alapértékeit bemutató 10 részes sorozatnak látod most a második részét, mert hogy volt egy intro rész is, de egyébként ez a listának az első pontja, és ez nem más, mint a törődés. Azt gondolom, hogy az értékeinkhez, alapértékeinkhez és a céges kultúránk gyökereihez érdemes most ebben a helyzetben is hozzányúlni, visszanyúlni, mert nagyon-nagyon sok erőt lehet belőle meríteni, és ez az erő, illetve ezek az értékek összetarthatják a cégedet, meg a cégemet, meg bárki cégét, hogy odafigyelünk rájuk, és ezzel könnyebb kibírni az előttünk levő időszakot. Ballonbörnél ugye a törődés áll az első ponton, ennek most kicsit talán még aktuálisabb a jelentése ezekben a napokban. A mi csapatunk mindig is egy nagyon törődő csapat volt, egymással is, önmagunkkal is. Ez rengeteg egymás kollégák számára nyújtott segítség formájában nyilvánult, meg egy rendkívül együttműködő csapatról van szó, de a vevőink irányába és a külvilággal is ez mindig nagyon fontos volt számunkra. Nem gondoltuk azt, hogy most így hirtelen 5 nap alatt ez az értékpontunk egy még erőteljesebb együttérzésbe és törődésbe kell, hogy átcsapjon. Elmondanám, hogy ez hogyan volt a múltban, mert talán abból is lehet tanulni, és elmondom azt, hogy hogyan van ez most nálunk a jelenben, és hogy ez hogyan mozgatja a elmúlt napoknak a döntéseit. Ugye mi elég sokat törődtünk korábban is a munkatársakkal, nálunk van olyan, hogy meleg ebéd, van olyan, hogy a dolgozók családjai nyaralni mennek, nagyon sok könyvet kapnak tőlem, sok képzésre járhatnak itt az angol nyelvtől, az egyéb készségfejlesztő tréningekig, bármi jöhet, vannak csapatépítő programjaink, van évindítónk minden évben, egy 2 napos összetartás, sok anyagi és nem anyagi juttatás is van, például egy All You Can Move fitness kártya, tehát gondolunk nem csak a szellemre, az emberi testre is. Sok közös ünneplés is van, amiből a sikereinket ünnepeltük, és még vállalati pszichológusunk is van, a lelkünkkel is foglalkozunk. Hát mondjuk ezek a juttatások átmenetileg úgy döntöttünk, hogy szünetelni fognak. Amit mi próbálunk megőrizni, az a bérszint, legalábbis most így első körben az elkövetkezendő hónapokban a bérszint 50 és 80%-a az, amit így kitöztünk, és mindenkivel megbeszéltük, hogy ki mennyit bír bevállalni vagy ebben a sávban 50 és 80% között, amiből biztonságban tudhatja a családját és meg tud élni, ugyanis az én szándékom és tervem az, hogy a teljes csapatot teljes létszámban egybe tartom, amíg el nem múlnak a felhők és újra ki nem süt a nap. Szóval ezek a elmúlt juttatások és egymással törődés, amiket most egy időre elvesztünk, de amit nem vesztettünk el, az például az az együttműködési képességünk, amit ugye békeidőben is megmutattunk. Én mondok rá nektek egy példát. Például nekem a raktár és a csomagcsapatom, tehát akik az árut fogadják, és akik az árut küldik, ők valami olyan hihetetlen szinkronizitásban képesek egymással dolgozni, egymást helyettesíteni, hogy ez szezonokban, vagy akár egy heti, ugye a hételei rendelési csúcsban, ami most ugye nincs, és a hétvégi kevesebb beérkező rendeléseknél teljesen mobilan tudnak mozogni a 2 osztály között és egymást segíteni. Tehát én nagyon régóta nem vettem föl új munkatársat, mert a növekedésünket egy belső, ilyen nagyon rugalmas átszervezéssel és a termelékenységünk, hatékonyságunk fokozásával mindig meg tudtuk oldani. Hát ezt most nem bánom, hogy nincsenek extra emberek a fedélzeten, akikről szintén gondoskodni kelljen. És ez az együttműködési rugalmasságunk ugye most válságban is megmutatkozott. Pillanatok alatt össze tudtunk rakni egy olyan ügyeleti csapatot, mi
23-25-en vagyunk, hogyha külsősöket is hozzászámolom, egy olyan ügyeleti csapatot, aki 8 főből áll, aki még bejár az irodába dolgozni minden nap, 4 órás munkarendben, és az összes többi kolléga pedig otthon tud lenni fizetett szabadságon. Tehát az első 3 napra vonatkozó ilyen munkaügyi döntés az az volt, hogy 15-en otthon, ők azok, akik egyébként is messziről járnának, ők azok, akik esetlegesen nem tudnak autóval közlekedni, ez a 8 ügyeleti pedig a kerületben lakik és autóval közlekedik, és ami a szerencse, hogy elég jolly jokerek vagyunk, mindenki mindenhez ért, tehát most például a raktáros képes csomagosnak lenni, de képes marketingesnek is lenni, a beszerző is, aki bejár, képes raktáros is lenni, nem csak beszerző, sőt részt tud venni velünk együtt a pénzügyi terv összerakásában is, tehát nagyon megérte a múltban mindenkit sok mindenre megtanítani, és így egymást kiváltva egy ilyen helyzetben is simán tudunk tovább dolgozni. Egyébként, hogyha nem tudnák ennyire sokan másiknak a munkakörét ellátni, nálunk akkor se lenne nagy baj, mert ugye a munkaköri leírások meg a folyamat leírások megvannak, és nagyon gyors lenne a betanulási folyamat, de nekünk most ehhez nem kellett hozzányúlni. Sok mindenkitől hallom, hogy ezt az extra időt, amit most nyertünk, vállalkozók, ezt például olyannal töltik, hogy munkaköri leírásokat készítenek, és folyamat leírásokat készítenek. Hát ha hiányzik egy cégnél, ezt érdemes pótolni, mert hogyha jönnek a jobb idők, még inkább fontos lesz az, hogy mennyire hatékonyan és mennyire termelékenyen dolgozik a csapat, hogy visszaálljunk egy eredeti vagy egy azt megközelített forgalmi szintre, főleg az olyan iparágakban, mint amilyen a miénk is, hogy hát gyakorlatilag a 85%-a az így eltűnt a forgalmunknak az elmúlt 5 nap alatt. Törődés. Azt gondolom, hogy most különösen fontos a segítség, és vezetőként én elsősorban a csapatomra gondoltam. Amit csináltam, az az, hogy összeállítottunk egy olyan Excel, amiben minden kolléga benne van. Nem akarok senkit itt menet közben elveszíteni, és nem akarom azt, hogy valakin esetlegesen ne legyen rajta a figyelmem. Ugye 23 embert fejbe tartani nem annyira egyszerű, ezért nekem van egy listám, és ezzel a listával mászkálok már napok óta. Elmondom nektek azt, hogy mit tartalmaz ez a dolgozókról készített lista, hogy miért tartalmazza azt, miért állítottuk össze, és azt is el fogom mondani, hogy már használtuk, nem is egyszer, és hogy mikre használtuk. Megnyitom a listát, és elmondom nektek, hogy mik ezek az adatok, amit mindenkiről összegyűjtöttünk, és beleraktuk, hogyha bárhol vagyok, ránézek, ne kelljen egy percet se gondolkozni, és gyors döntéseket tudjak meghozni. A kollégák nevén kívül benne van az, hogy ki hány éves, hol születtek, benne van az, hogy ki milyen területen dolgozik a cégnél. Ugye én nem túl sokat jártam be az elmúlt 1-2 évben, elég sokat voltam külföldön, nagyon sokat utaztam, úgyhogy nem mindennel vagyok képbe, de most ebben a helyzetben első számú vezetőként és első számú döntéshozóként kellett beállnom a cégbe. Erről szól az elmúlt hetem összes nappala és éjszakája, úgyhogy nekem egy nagyon jó segítséget nyújt az orientációt ez a lista. Benne van a munkakörükön, beosztásukon túl a munkaviszonyuk kezdete is, ki mióta dolgozik velem. Nyilván a régi motorosokat jól ismerem, de van azért 1-2 új kolléga is a csapatba. Benne van a lakcímük, állandó és ideiglenes is, hogyha bármi helyzet van, ugye már egy olyan döntést meghoztunk, hogy BKV-zni senki se BKV-zhat, mindenki autóval jár egy hete be, akinek nincsen autója, azt egy másik munkatárs fölveszi, beszállítja, hazaviszi, tehát ezzel szeretnénk azt kiszűrni, hogy bárki bármit a BKV-n összeszedjen, és ezt mondjuk nagymamának vagy idős beteg hozzátartozónak hazavigye. Ezért tudom azt mindenkiről, hogy ki hol lakik, milyen messze. Nyilván az ügyeleti csapatnak az összeállításánál is szempont volt az, hogy a közellakók legyenek ott, volt is rá példa, kiírtuk az ajtókra, hogy milyen ügyeleti
telefonszámon érhetnek el minket, jönnek, még potyognak be áruérkezések, ilyenkor a legközelebbi kolléga, aki 5 percre lakik, biciklire pattan, kinyitja a raktárajtót és átveszi az árut, de mi az ügyeleti csapat sem ülünk ott egész nap, csak 4 órára megyünk be. Fölírtuk az összes mobiltelefonszámot, hogy elérhetőek legyünk egymás számára mindenki, még a részmunkaidős raktáros is, és a gyesen levő anyuka is benne van a listában, az ő mobilszámai, telefonszámai. Felmértük azt, hogy kinek mennyi az otthoni internete, mobil internet, nem mobil internet, egyáltalán szeretnénk mindenkivel végig kapcsolatban lenni, és ha kell, akkor őt segíteni, mert mondjuk most az internetszolgáltatók hozzánk vágtak jó nagy gigabájtokat, de azért jó tudni, hogy ki mivel gazdálkodhat otthon is. Mindenki viszi haza a céges mobilját és a mobiltöltőjét. Az volt a kérésem feléjük, hogy mindig mindenki legyen bekapcsolva, mert nem tudhatjuk, hogy mikor mit szeretnénk közölni egymással, vagy kérni egymástól. Amiket fölírtunk, azok a privát e-mail címek, hogy e-mailben is, hogyha olyan dolgokat kell küldeni, mert ugye mi is benti hálózat BVH-s címeken dolgoztunk, BVH-s csoportok voltak. Amit még a kommunikációnk, munkatársi kommunikációnk segítésére létrehoztunk, az egy Facebook Messenger csoport, ebben minden egyes kolléga benne van, és hát egy kicsit ez a csoport nálunk ilyen ventilálásra, egymás buzdítására, bátorítására, olyan dolgok megosztására szól és szolgál, hogy karanténban, illetve ez most az önként vállalt karanténban otthon ki mit főz, mivel szórakoztatja a gyerekeit, mivel köti le őket, hogyan tanul azokkal, akik ugye iskoláskorúak. Tehát ez egy ilyen csoport, van már régebb óta egy Facebook zárt csoport, Facebook zárt csoportja is a munkatársaknak. Itt komolyabb információkat osztunk meg egymással, például olyat, hogy a ma esti 9 órás Zoom meetingnek mi a linkje, hogy minden egyes kolléga be tudjon kapcsolódni, és részt tudjon rajta venni. Amit még összeírtunk, az a családi állapot. Én kíváncsi voltam arra, nyilván tudtam nagyjából, hogy ki a házas, ki az egyedülálló, kinek van gyereke, kinek mekkora gyereke van, ki él mondjuk egy háztartásban idős nagyszülővel, vagy beteg szülővel, de ez most mind egy táblázatba belekerült, és nem kell azon gondolkodnom, hogy ha ilyen jellegű segítséget kell nyújtani, akkor ezt hogyan tudjuk megtenni. Volt már rá példa, gyógyszertár jellegű dologban segíteni. Amit még beleírtunk, az a társ, illetve az egy háztartásban élő, tehát hogy az adott kolléga kivel él egy háztartásba, van ugye teljesen változó, van, aki egyedül él, van, akinek van 3 gyermeke, van, aki még a szülők is egy háztartásban vannak. Akik többen vannak, azok talán jobban tudják segíteni egymást. Lényeg az, hogy mindenkire odafigyelünk, és mindenkinek figyelembe vesztük az anyagi helyzetét is, ugyanis feltérképeztük azt is, hogy ezek a háztartások miből élnek. Nyilván azt a részt tudjuk, hogy a ballonbőrtől mennyi a munkatársnak a fizetése, de hozzáraktuk azt is, hogy a házastársak jövedelme, feltérképeztük azt is, hogy a házastársaknál, vagy az egy háztartásban élőknél mekkora gáz van a másik munkahelyen, ott mi történik. Van, aki elvesztette az állását, van, akit fizetés nélküli szabira küldtek haza, van, aki már egy hete házastárs távmunkába dolgozik otthon, tehát vice versa minden van, és ugye ezek a helyzetek napról napra alakulnak. Ezt mi tudjuk, azt is tudjuk, hogy hol vannak egészségügyi problémák, úgyhogy mi nem csak az egyénre, hanem az egész családra odafigyelünk. Beraktuk azt is, hogy hol van bankszámlája, Isten őriz, hogy a bankokkal bármi történjen, de mindegy, tudjuk ezt is, inkább többet tudjunk, mint kevesebbet. Összeírtuk, hogy kinek milyen számítástechnikai felszerelése van otthon, kinek van asztaligépe, laptopja, notia, telefonja, akinek nem volt, annak adtunk. Még olyan is volt, hogy munkatárs testvérének adtunk monitort, mert őt is távmunkába küldték, de monitor nélkül nem tud dolgozni, úgyhogy ő elvitt egy BVH-s monitort, tehát felkészültünk itt az otthoni munkavégzésre, amennyire kereskedő cégként
fel lehet készülni. Mi még azt is megbeszéltük, ez Kiki vérmérséklete szerint aggódik ezeken a dolgokon, mint kaja és élelmiszer, de én tudom azt, hogy kinél hány heti kaja van bespájzolva, és mennyi idő alatt nem hal éhen. Felmértük a kollégáknak a hiteleit is, tehát tudom azt, hogy kinek van autóhitele, kinek van lakáshitele, tudom azt, hogy ki lakik albérletbe, tehát kinek kell bérleti díjat fizetni. Még azt is felmértük, hogy a családtag BKV-zik-e, mert ugye az is lehet egy esetleges rizikófaktor, és úgy raktuk össze egyébként az ügyeleti csapatot ezekből az adatokból, hogy ezt is figyelembe vettük. Amit még beleírtuk, és ezt kértem mindenkitől, mi az a 3 egyedi specifikus tudása, amit csak ő tud, ugye ez most nem a munkához kell, hanem majd a jövőnkhöz, és már ezeket is használtuk. Van olyan, aki légzés technikákat tanít a kollégáknak otthonról, van, aki banánkenyeret sütni tanítja a kollégákat otthonról, nagyon-nagyon jó dolgokat osztanak meg egymással az otthonrekettek, mi pedig, akik ügyeletben vagyunk, minden nap végén megosztjuk egy esti Zoom callba mindenkivel azt, hogy mi történt aznap, mennyi árut tudtunk kiszállítani, mennyi rendelés jött be, illetve milyen további válságkezelő intézkedéseket hoztunk. Én nagyon-nagyon fontosnak tartom a kommunikációt, a következő rész pont a kommunikációról fog szólni, és a kommunikáció az az út, amivel ugye törődhetünk egymással. Táblázatot befejezve, ugye tudom azt, hogy ki lakik saját lakásba, ki lakik albérletben, még azt is tudom, kinek mennyi a rezsie. Ezt azért mértem fel, hogy segíthessek nekik a legjobb tudásom szerint majd a jövőben. Amiben pedig ők segítenek nekem, ahogy írtam, nálunk még mindig közös döntések vannak, vagy már amennyire lehet közös döntések vannak, nyilván van olyan, amit csak én döntök el egyedül, de a bér az egy olyan kérdés volt, amiről egyesével mindenkit leültettünk, és mindenkit megkérdeztünk, hogy az ő háztartásának ismeretében mi az, amit be tud vállalni, hogyha segíteni kell, mert hosszú lesz a felállás, mi az, amiből ő el tud éldegélni, a bérnek a hány százaléka. Itt a kollégáktól én 50 és 80% közötti felajánlásokat kaptam, ugye attól függően, hogy kinek milyen teher van a nyakába, a hiteltől, a 3 gyereken át, vagy egyebek. Megmondom őszintén, hogy ez nekem nagyon-nagyon jól esett, és nagyon örülök, hogy nem nekem kellett megmondani, hanem ennyire együttműködőek, és ennyire támogatnak ők is engem ebben a helyzetben. Ami még az Excelben benne van, és ez az utolsó, az, hogy kinek mennyi szabadsága van, és megnéztük azt, hogy így most első körbe valószínűleg még jövő héten is az ügyeletiseken kívül mindenki szabin lesz, de ezt is folyamatosan látom, hogy kinek hogy fogy, mikor fogy el, ugye 7 nap az, amivel ők rendelkeznek, a többivel rendelkezhetek én. Erre soha nem volt példa, nálunk a szabadság az mindig, tehát elég lazán megy, csoportvezetővel megbeszéli, mikor szeretne szabira menni, és elmegy szabira, figyelembe veszi azt, hogy egy területről csak egy ember megy szabira, hát most ez egy kicsit meg fog borulni, és valószínűleg én fogom megmondani, hogy ki meddig marad otthon, majd itt a elkövetkezendő napok eseményeinek függvényébe. Szóval ezt az Excel-t azért raktuk össze, hogy én bármikor azonnal meg tudjam mondani, hogy kivel mi a pálya, ne kelljen túl sokat gondolkodni, és ezekből könnyen tudjunk intézkedéseket hozni. Illetve célja volt az is, hogy azt megbeszélhessük, hogy ők mivel tudnak segíteni jelen helyzetben, azaz a fizetésük hány százalékáról tudnak lehozni, vagy lemondani, mint tudjuk, a bérköltség ugye a legnagyobb költség, ami a vállalkozónak van. Azt hagy mondjam el, hogy nekünk a bérbeadónk az kifejezetten jó fej, még mielőtt mi mentünk volna hozzá, már őtőle kaptunk egy levelet, amiben azt írta, ugye nekünk 2 millió forint a bérleti díjunk, amiben azt írta, hogy az április 10-i bérleti díjad
ne utald, illetve annyit kér csak tőlünk, hogy az áfát utaljuk át neki, és az egész áprilisit posztponolta, tehát eltolta decemberre, és mondta nekünk, hogy majd ráérünk decemberben utalni. Hát megmondom őszintén, ez is nagyon-nagyon jól esett, ez a segítség és törődés. Ugye mi távmunkába meg ügyeletbe kényszerültünk, bezártuk a boltokat, így az ügyfélszolgálat nem tud finom illatos kávét csinálni a betérő vevőknek, de amit tud az, hogy távmunkában is felveszi a telefont, felhívja a vevőket, minden vevőnkkel is beszélünk, érdeklődünk náluk, ők hogy vannak, miket találnak ki, hogy kezelik a helyzetet. Az én viszonteladóimnak van egy Facebook zárt csoportja is, ott is rengeteg információt osztunk meg egymással, segítünk egymásnak és törődünk egymással. Ami még nagyon jól esett, egy-két alvállalkozótól, illetve beszállítótól az érdeklődés, hogy hol vagyunk, mi van velünk, miben segíthetnek. Én azt gondolom, hogy aki ilyen hozzáállással, ezzel a törődő hozzáállással megy bele az elkövetkezendő időszakba, az jól is fog kijönni a végéből. Aki ad, az kap, ezt a kis közmondást mindenki ismeri. Azt is tudjuk, hogy lehet, hogy nem pont ugyanonnan fogod visszakapni, vagy fogom visszakapni, akinek én segítettem, de hogy valahonnan vissza fogom kapni, az egészen biztos. Amit még így a végén mindenképpen elmondanám, nektek is, mert nekem egy nagyon nagy felismerés volt, ezt múlt pénteken tanultam, teljesen véletlenül egy reziliencia tréningre keveredtem be. Ugye ez a reziliencia a rugalmasságunkat, a hozzáállásunkat, az élet kihívásaira adott válaszolási képességeinket jelenti, és ott egy nagyon helyes hölgy volt, egy veszprémi oktató a tanár, aki mondott egy tanmesét, és szerintem ez azoknak jól jöhet, akik hozzám hasonlóan néha már túlzásba is képesek vinni a segítést, és a létrán azokat is fel akarják tolni, akik marhára nem akarnak felmenni a létrán, de ugye tolod, mert hogy neki ott fönt sokkal jobb lenne. Erről egyébként már leszoktam, tehát a létrán felmenni nem akarokat már nem tologatom fölfele, viszont most még másképp abban kell gondolkodnom, és odafigyelni az energiáimra. És ez a tanmese a következő. Nagyon egyszerűen fogom elmondani, mert nem vagyok túl jó történetmesélő, de ugye van a tyúkanyó a tyúkolba, és a tyúkanyónak vannak kis csibéi, és ugye, ha jön a róka, akkor mit csinál a tyúkanyó? A valóságban is ezt csinálja, hogy kitárja a szárnyait, a csibék belebújnak a tyúkanyónak a szárnyai alá, és fúj, meg felfújja magát, szárnyaival takarja a csibéket, és elkergeti a rókát. Azonban, ha a tyúkolba bekeverednek még kislibák is, bekeverednek még kiskacsák is a kis csibék mellé, akkor a tyúkanyó, ha jön a róka, nem képes ezt a sok kis állatot, vagy kis madarat eltakarni a szárnyaival, és megvédeni őket, és akkor kénytelen lesz végignézni azt, hogy a róka megeszi az összeset. Ezzel csak azt akarom mondani, hogy nem lehet mindenkit megmenteni, és erre én is fel vagyok készülve, viszont akik pillanatnyilag a szárnyaim alatt vannak, illetve a hatósugaramban vannak, őértük mindent meg fogok tenni, hogy őket megvédjem. Ők ugye a családom, a barátaim, a munkatársaim családjai, illetve a vevőköröm, mert velük is elég baráti, némelyikkel családias a viszonyom. De tudom azt, hogy meddig ér a szárnyam. Lehet, hogy a szárnyam rövidülni is fog az elkövetkezendő napok eseményére, vagy hónapok eseményére, én nem tudom, majd akkor azt kitalálom. De a lényeg az, hogy egy kicsit olyan vagyok, vagy szeretem is idézni Teréz anyát, hogy mindenki most a saját portáján söprögessen, mert ha a saját portánk tiszta, akkor az egész világ tiszta lesz. Mutatok nektek valamit, 3 dolog, ami mindig nálam van a táskámban. Egyébként az egyik az pont Teréz anyának
ez a kis füzet, amikor kint voltam Indiába, Kalkuttába, akkor az ő sírhelyénél vettem én ezt magamhoz. Nem tudom, valamiért nekem ő sokat ad, és az ő életútja inspiráló. Nyilván nem akarok Teréz anya lenni, de ahogy látjátok, a vállalati kultúránk első pontjába valamiért véletlenül belekerült a törődés. Van még nálam pár dolog, ezt majd a későbbieknél szerintem elő fogom venni, mert rengeteg erőt tudok meríteni belőle. Egyik a Dale Carnegie-nek a Golden Bookja, hát jó viseletes, látszik, hogy jó régi darab. Egyébként Carnegie tanításait imádom. Szerintem ez se véletlen, amikor ez az egész válságos őrület elkezdődött, akkor ugye polcról elmartam egy üres füzetet, hogy mindent, ami a válsággal kapcsolatos, valahova fölírjak, és nálam ez a füzet is teljesen véletlenül egy Dale Carnegie-s füzet, úgyhogy most ebbe írom az összes gondolatot, számot, mindent, ami a döntéseimet befolyásolja. És amit én még így magamnál hordok, ezek a kis kártyák, szerintem majd ezeket is hát lefordítva, mert mindegyik angol feltöltöm. Ezt T. Harv Eker tréningjein kaptuk, Tony Robbins tréningjein kaptuk, és nagyon sokat jelentenek számomra ezek a gondolatok, amik ezeken a kártyákon vannak. Meg fogom osztani veletek ezt is. És van nálam még egy dolog, ami szerintem szintén hasznos lehet ebben az időben, és ezek a follow marketingnek a posztolási ötletei. Hát most igazán kreatívnak kell lenni abban, hogy miket posztolunk és hogyan kommunikálunk. Engedjétek meg, hogy ezt az egész első részt, a törődés, mint értékrészt egy Tony Robbins-os idézettel zárjam le. Ez is egy ilyen teljesen véletlen dolog, hogy ezt az idézetet én a munkatársaimnak karácsonyra írtam, akkor, amikor a karácsonyi ajándékokat nekik átadtam. És ez az idézet a következő. Angolul jobban hangzik, majd fölrakom angolul is. Mi lenne, ha a munkát szeretetté alakítanánk? A legáldottabb dolog, amit szeretetünkön kívül más embereknek felajánlhatunk, az a munkánk. A munkák gyakorlatilag az időnk, energiánk, kreativitásunk, intelligenciánk, távlati elképzeléseink és hajlandóságunk, képességeink cselekvésbe fordítása. A másokkal megosztott munkánkon keresztül, ami valójában egy cselekvés általi szeretetet jelent, a lehető legnagyobb ajándékot adjuk a másik számára. Én ezzel az idézettel köszöntem meg karácsonykor az ő munkájukat, és azt hiszem ez az idézet, és az, hogy a törődés mennyire fontos, ez most nagyon-nagyon aktuálissá vált. A következő videórész a kommunikáció lesz. Nem sokára jövök azzal is.